Az egész évben közel állandó hőmérsékletű barlangokból előbúvó patakok csak ritkán fagynak be. Az Aggteleki Nemzeti Park címerállata, a foltos szalamandra a vizek közelében védve van a fagytól, rövid időre akár még a hóba is kimerészkedik. Aggteleki Nemzeti Park. Víz alkotta csodavilág. A háromhegyi pálos kolostor közel 5 évszázada üresen áll. A fagyott tájat elnézve úgy tűnhet, mintha a romok környezetét is elhagyta volna az élet. A közeli Jósva partjainál hódok rágta fák jelzik, hogy a szorgos gátépítők télen is aktívak. Számukra ez a szaporodás időszaka. Ám talán pont ezért ilyenkor a legnehezebb őket megpillantani. Télen nem csak a felszínen változik meg a táj. Bár a barlangok hőmérséklete közel állandó az évszakok során, egyes húzatosabb járatokban fagypont alá is süllyedhet a hőmérséklet. Ez történik néha a Baradla barlangban is, melynek egy szűkebb szakaszán telente egészen különleges jégcsaperdő alakul ki. Ám a barlang egyéb részein pont a megbízható klimatikus viszonyok biztosítanak különleges életkörülményeket az itt lakók számára. A felszínről beszivárgó vizek nem csak a cseppkövek kialakulását segítik. Az itteni barlangokban élő aggteleki vakbolharákok viselkedéséről keveset tudunk. Többnyire besodródó növényi törmelékkel táplálkoznak. Azonban, ha lehetőség adódik rá, vérmes ragadozóként is tudnak viselkedni. A táplálékban szegény barlangokban minden falat számít. Tavasszal a hóolvadás és az esőzések komoly árvizeket okozhatnak. A barlangok által összegyűjtött víz ilyenkor elemi erővel tör a felszínre. A télen kopár és nyugodt vidékre szinte rá se lehet ismerni. Először csak egy-egy árva hóvirág bújik ki a földből, ám idővel egyéb, sokkal különlegesebb virágok is megjelennek. Az élénk színű kakasmandikó és a szárazabb gyepeket kedvelő leánykökörcsin minden bizonnyal az Aggteleki Nemzeti Park legszebb vadvirágai közé tartoznak. Tavasszal a friss hajtások előcsalogatják a hódokat. Bár a hazai hódállomány a 19. században eltűnt, az elmúlt évtizedek újratelepítési programjai igen sikeresnek bizonyultak. Április környékén a Bodva felső folyásán egészen különleges természeti jelenséget figyelhetünk meg. A tiszai ingola a Kárpát-medence bennszülött faja. Az ingolák a tavaszi ívás során a hegyi patakok felsőbb részeit tömegesen keresik fel, ám a megtermékenyítés végül szigorúan kiválasztott párok között megy végbe. Ívás után nem pusztulnak el, így életük folyamán többször is szaporodnak. Ahogy melegszik a kinti világ, a felszín alatti élőhelyeken is felpestül az élet. A barlangokban telelő denevérek mocorogva ébrednek téli álmukból. Úgy tűnik, egyes példányok igen kifejlett szépérzékkel bírnak, és egészen különleges helyeket választanak a pihenéshez. A Baradla barlang csodái évszázadok óta lenyűgözik az embereket is. Az óriások terme névre keresztelt
két szint összeszakadásával keletkezett csarnok egyike hazánk legnagyobb és legdíszesebb barlangtermeinek. A Szlovákiába is átnyúló Baradla-barlang és a Gömör-tornai karszt számos egyéb felszín alatti csodája 1995 óta az UNESCO világörökségei közé tartozik. Persze az erre a vidékre látogatók a felszínen is találnak látnivalókat. A Szádvár középkori erődítménye leginkább madárperspektívából fedi fel valódi méreteit. Az efféle látvány az itt élő ragadozó madarak számára mindennapos. A szirtisasok egyedül az Aggteleki Nemzeti Park igazgatóság területén fészkelnek Magyarországon. A méltóságteljes ragadozó szárnyfesz távolsága akár a 2 métert is meghaladhatja. A szirtisashoz hasonlóan ritka madár hazánkban az északi középhegység erdeiben fészkeli uráli bagoly. Egy közeli ágról tartja szemmel az oduban cseperedő fiókáit, miközben odalent drámai események készülődnek. Egy megtermett szarvasbika táplálékot keres az avarban. Mit sem sejt arról, hogy a fák mögül valakik figyelik minden mozdulatát. Egyszerre csak megneszel valamit. A farkasok is rájönnek, hogy lebuktak. Nem marad más hátra, mint a támadás. A farkasok szinte mindig csoportosan vadásznak, most is megpróbálják bekeríteni áldozatukat. Évtizedek óta gyakori látogatók ezen a vidéken, és jó helyismerettel rendelkeznek, ám ezúttal elvesztették prédájuk nyomát. Az Aggteleki Nemzeti Park talán leghíresebb nagytestű növényevői az embernek köszönhetik jelenlétüket. A sokak által a kihalt eurázsiai vadló, a tarpán közeli rokonának tartott hucullovak egy tenyésztési program keretében kerültek a parkba, és mára a tájkép elválaszthatatlan részeivé váltak. A Kárpátok póniának is becézett állatok láthatóan igen jól érzik magukat a karsztfennsík többrei között. A Jósva-fő feletti tengerszemtó völgyében a pára egészen különös árnyalatokat kölcsönöz az őszi színeknek. A Nemzeti Park erdőinek a folyamatos változás adja igazi szépségét. A barlangokban azonban mintha megállt volna az idő. Legfeljebb a vizek mennyisége változik, de odabentről lehetetlen megmondani, milyen évszakot írunk. Különösen igaz ez az olyan üregekre, melyeknek nincs természetes bejáratuk a felszínről. Az esztramosi bánya táróinak hajtásakor felfedezett Rákóczi-barlang a mélyből feltörő vizeknek köszönhetően alakult ki, míg járatait a felszínről leszivárgó vizek díszítették egészen különlegessé. A barlang jelentős része a mai napig víz alatt van, és ezek a szakaszok csak felkészült barlangi búvárok számára látogathatók.
A víz alatt nem találni olyan pazar képződményeket, mint a száraz szakaszokon. A repedések mentén kioldódott, labirintusszerű járatok azonban így is lenyűgözőek, olyan, mintha egy másik bolygón lennénk. A búvárok a sziklákhoz rögzített vezetőkötél mentén haladnak. A kilélegzett levegőbuborékok vagy egy óvatlanabb mozdulat hatására azonnal felkavarodik a finom üledék, és gyakorlatilag nullára csökkenhet a látótávolság. Ebben az esetben csak a kötél jelent biztos kiutat a labirintusból. Az Aggteleki Nemzeti Park barlangjaiban tevékenykedő geológusok, barlangászok és biológusok világszinten is jelentős kutatásai nagy mértékben hozzájárultak a felszín alatti vizek és a karszt jelenségek titkainak megfejtéséhez. E titkok olyan ellentétpárok összefüggéseit rejtik, mint a változás és az állandóság, vagy a felszíni és a felszín alatti világ. Ember és természet harmonikus együttélése csak e titkok megfejtésével és megőrzésével biztosítható. Az Aggteleki Nemzeti Park kincsei így valamennyiünk számára felbecsülhetetlen értéket képviselnek.